Helyezkedj el kényelmesen, ülj vagy feküdj le egy csendes helyen, ahol zavartalanul pihenhetsz a következő percekben. Csukd be a szemed és figyelj a légzésedre. Vegyél egy mély levegőt az orrodon keresztül, tartsd bent egy pillanatra, majd lassan engedd ki a szádon keresztül. Érezd, hogy minden kilégzéssel egyre nyugodtabbá válsz. Belégzés, kilégzés, belégzés, kilégzés. Most képzeld el, hogy egy csodálatos karácsonyi hóesés közepén vagy. Körülötted minden hófehér, tiszta és békés csend veszi körül a tájat. A levegő friss, és apró hópelyhek hullanak az égből, lassan, kecsesen táncolva. Észreveszed, hogy a távolban ott áll a saját otthonod, amely most különösen melegséget és meghittséget áraszt. Az ablakokból meleg, aranyfény szűrődik ki, és egy kis füst száll fel a kéményből, jelezve, hogy a kandallóban tűz ég. Ahogy lassan elindulsz az otthonod felé, minden lépés könnyebbé és nyugodtabbá tesz. A hó ropogása a talpad alatt olyan, mintha a föld megköszönné, hogy hazaérkezel. Érezd a melegséget, amely az otthonodból sugárzik. Miközben belépsz az ajtón, egy ismerős, szeretetteljes érzés tölt el. Minden pontosan ott van, ahol lennie kell. A karácsonyi dekoráció, a fa díszei és a saját kis világod, ami békét és örömet áraszt. Most képzeld el, hogy leülsz a kedvenc helyedre, talán egy kényelmes fotelba vagy kanapéra. A kandallóban vidáman lobog a tűz, és a szoba megtelik a karácsony jellegzetes illataival. A fahéj, a narancs és a fenyőfa illata keveredik a frissen sült sütemények édes illatával. Érezd, ahogy a tested lassan és teljesen ellazul. Ez a te helyed, a te otthonod, ahol biztonságban és szeretetben érzed magad. Engedd, hogy a karácsonyi béke átjárja a szívedet. Ülj csendben egy pillanatra, és gondolj azokra a dolgokra, amelyekért hálás vagy. Talán a családodra, a barátaidra, vagy egyszerűen csak arra, hogy van egy otthonod, ami melegséget és védelmet nyújt neked. Érezd, ahogy a hála érzése melegséggel tölti meg a lelkedet. Minden tökéletes, pontosan úgy, ahogy most van. Most figyelj a légzésedre. Érezd, hogy a melegséggel és békével teli otthonod energiája körülölel. A karácsony tiszta, gyógyító energiája betölti a testedet és a lelkedet. Érezd, hogy minden kilégzéssel egyre könnyebbnek érzed magad. Minden gondot elengedsz.
lassan készülj a visszatérésre. Képzeld el, hogy felállsz a helyedről, és kinézel az ablakon. A hó továbbra is békésen hullik, és az egész világ is nyugodtnak tűnik. Kezdj el tudatosan visszatérni a jelen pillanatba. Mozgasd meg az ujjaidat, lábujjaidat, és vegyél még néhány mély levegőt. Amikor készen állsz, lassan nyisd ki ismét a szemed. Most pedig emlékezz arra, hogy az otthonodban mindig megtalálod a békét és a szeretetet. Vigyél magaddal ebből a meghittségből és nyugalomból a nap hátralévő részébe. A karácsony energiája mindig ott van benned, bárhol is vagy.